Segíteni kéne nekem felkészülni. Egy meccsre találok. Mikor? Délelőtt ráérek. Gondolom 10 óra fel, 11 9 óra óra, fel. 10 óra. Jó? 9-10 óra fel, 11 óra fel, persze. Jó. Akkor megbeszélem veled? Persze. Megbeszéljük a technikákat, dolgokat, Na. pozíciót, igen. Segíteni kéne nekem egy társnak. Köszönöm szépen. Edzők, egy van fel. Kivel boxolsz, Robi? Hát, aki majd a súlyomban lesz ellenfelem. Meccsem lesz jövő héten. Úgy, szépen, nyugodtan. Beszéljék közben. Meccsem lesz jövő héten. Mezőkövesden, Debrecenieken, még Tegerben, Vantiában, Vívóteremben, az egri Vívóteremben. Árnyékoljál. Beveretnek egyet. Ne hagyd abba, árnyékoljál. Beszéljék közben lassan. Na, mi van? Gyere, Geci, gyere. Na, üssél, gyere, Geci. gyere, üssel. Na, Üssel. Üssel, nyugodtan. Árnyékoljál, köcsög. na. Szépen beszélj, nyugodtan, minden. Azaz. Üsd meg, koma. Üsd meg, ha bírod. Azaz, nem baj, az Robi. Árnyékoljál, Geci, árnyékoljál. Akkor találkozunk holnap délelőtt. Jó 10 van. órakor. Gyere le, aztán megbeszéljünk. Jó, rendben van. És ha nem jól játszolok, adok neki. Na, nem jó. Most meg egy ballagyeres oldalbú. Na, Robi. Még? Hát vesz a kamera. mondjad. Oldalbú, melbe. Találkozunk edzeni. Tekd a kezeret így, mint a boxolnál, árnyékoljál. Jó van. Simogatom a fejét az öreg, az jó van. Hagyjad most, hogy vége. Fejét. Tedd rá a fejedet így. Most. Megvan. Öreg a legkeményebb, itt úgy látom.